szervezőnek és az előadónak is a kiváló előadást tartom, a saját előadásomban majd gyorsan vagy átolom a részeket, amiket már mások kiveséztek, hogyha más gondolok róla, akkor ezt kifejteni. A vállalkozás előadások témája, hogy a vállalkozás mutatói kockázata, és elsősorban arról szeretnék beszélni, hogy hát ilyen kockázatokat, egy büntetői kockázatokat rejt magában a vállalkozási tevékenységnél, hát rejt magában bőven. Elsősorban ugye a vállalkozás morális alapjáról kicsit szeretnék beszélni. Ugye itt van egy idézetem Makarskoszki Jenőtől, aki az 50-es, 60-as években nyomozással foglalkozott rendőrként, utána pedig krimbíró volt, ő mondja, hogy a becsületes kereskedő az nem nagyon vakarodik meg, ellenben nagyon hamar tönkre megy, és van egy mostani felmérés, hogy 100 emberből 70 ember Magyarországon úgy gondolja, hogy néha meg kell sérteni a szabályokat ahhoz, hogy boldogulni tudjunk. Szerintem ez jól mutatja azt, hogy ez a rendszerváltás utáni vakarodalista helyzet még mindig fennáll, tehát szükségesnek tartják a szabályok ilyen-olyan módú megsértését a vállalkozók a vállalkozási tevékenységhez, és hogy valójában társadalmi elítélésre minden esetben csatlakozik ezekhez a magatartásokhoz. Először folytatnám azzal, hogy közgazdaságtani értelemben a vállalkozási tevékenységet megmagyaráznám, hogy most egy saját definíciót adnék részben hozzá, ugye ez a nyeresség érdekében fogyasztó igények kielégítésére, ami szintén álláspontom szerint is, vagy Malagában álláspontom szerint is egy rendszeres tevékenység, tehát egy üzletszerű termékértékesítés, illetve szolgáltatás nyújtás. A vállalkozás kockázatai között a közgazdaságban a természeti, politikai, gazdasági, jogi, piaci, technikai és emberi kockázatokat szokt említeni. Nyilván én most itt a jogi érzemelőség, mint a tőki kockázatra beszélek. Ez is elhangzott már az alaptörvény, nem cikke szabályozza ezeket az alapjogokat, ugye, ami a piacgazdaság alapjait jelenti, de ez alatti jogszabályi, jogi normák, ugye polgári és közigazgatási szabályok szabályozzák a vállalkozási tevékenységet, tehát a vállalkozó ezek a szabályok telepítenek jelentős felelősséget. A büntető jog, ugye egy védelmi funkciót az ultima ratio alapján lát el, PTK 4 szakaszában és a preambulumában is leírja a fennálló uralkodó gazdasági rend, a piacgazdaság védelmét. Nagyon fontos, hogy ezeket a magatartásokat, ezeket a büntetendő magatartásokat, hogy a büntető jogtudományi gazdálkodással kapcsolatos bűncselekmények büntető jogtudományi körébe sorolja, ide tartoznak a gazdasági bűncselekmények, amiket ugye ismerünk, és egyes vagyonelleni bűncselekmények, ugye a gazdálkodás körében elkövetett sikkasztás, csalás, ütvenkezelés, hanyagkezelés, és ide tartoznak még ugye a gazdálkodási, a gazdasági tevékenységhez kapcsolódó vesztegetés, hogy az ilyen nem motivál környezet és természetkárosítás is. Nagyon fontos itt, ahogy ezt Tanács elnök úr is mondta, a gazdasági tevékenység definíciója, ami alaposban a hatályos BTK korábbi 3-15 szakaszban valóban írt erre, de ez a pénzmosáshoz kapcsolódó volt, tehát máshol nem volt alkalmazható, hiszen egy bírói is mondta, ez a bevételszerzésről szól, a bevételszerzés, pedig a kizárólagos bevételszerzés, ugye a pénzmosodás célja, azért, hogy a cím bűnös úton beszerzett vagyon eredetét leplezzék, tehát hogy a pénzt mossák. Tehát ezért valójában a gazdasági tevékenység definíciója az egy nyerességét profitról jelentett tevékenység, ami rendszeres. Valójában nagy gazdasági, vagy büntetőjogi, bocsánat, kockázatot rejt magában fogalmi sínok eltérése. Tehát az, hogy a büntető jog, az ugye a gazdálkodással kapcsolatos bűncselekmények körében ugye az egyes bűncselekményi tényállásokkal üldöz, bizonyos magatartásokat. A kriminológiai fogalom, ugye fekete-fehér és szürke gazdaságról beszél, ahol a fehér gazdaság szereplői legális vállalkozási tevékenységet végeznek, a fekete gazdaság szereplői azok legális vállalkozások, amik illegális tevékenységet végeznek, például adócsalás, illegális vállalkozás, mondjuk jogellenes adó, jogellenes adólevonás, vagy fegyverkereskedelem, kábítószer kereskedelem, amikor illegális vállalkozások, illegális tevékenységet végeznek. Ezzel szemben, ami a kockázat, a közjogi fogalom. Mert ez néhol több, néhol kevesebb magatartást rejt magában. Ugye néhol több magatartást is, mert a gazdasági bűnözőnek mondja a köznapi nyelv, ugye a legális offshore jelenséget is, ami ugye semmilyen jogellenességben nem ütközik. Néhol viszont kevesebb magatartás tartozik ide, ami azt jelenti, hogy nincsen társadalmi elítélés, sőt a vállalkozások során azért elég gyakorlat, ugye, hogy bírónő is mondta, a minimál bérre bejelentett, valójában többet kereső alkalmazottak, vagy az abszolút be nem jelentett alkalmazottak. Ugye, hogy ugye a számlát kérnek, kérek, ugye bevétel eltitkolási magatartás. Vagy
további jelentős kockázatot rejt magában az, hogy a keretdiszpozíciót feltöltő szabályoknak az ismerete az sokszor téves. Tehát a szabályos és szabálytalan általános jogi érzéken nem igazán megítélhető, hiszen számviteli törvény, adórendi törvény és egyéb adójogi anyagi szabályok szabályozzák például az adócsalás vagy számvitel ennyének megsértésének tényállását. Tehát nagyon nehéz megítélni ezt. Ugye jön be az, hogy valóban óriási a vállalkozó telepített felelősség, hiszen ugye a polgári törvénykönyv, a számviteli törvény, adórendi törvény, cégtörvény, áfatörvény, társasági adószörű törvény, mind a vállalkozási tevékenységet szabályozzák. Tehát amellett, hogy a vállalkozó ugye nyereségre kell, hogy törekedjen, millió szabályt kell, hogy betartsa, mint a vállalkozó, mint a jogalkotó ugye tele. Na most ez ugye három síkra osztható, van egyrészt egy birodalom, a jogtudomány is egyébként most már azért elég egységesen ezen az álláspontom, ahogy a jogszabályok, illetve a társaság belső szervezeti szabályzata óriási felelősséget, egyébként büntetőjogi felelősséget is telepít a vezető tisztségviselő képviselőre. A joggyakorlat is az nagyon kézenfekvőnek tartja a tettesi felelősségét ezeknek a személyeknek, és hát a büntetőjogalkotás is ebben az irányba kezd ellépni, gondoljuk csak ugye a gazdasági adatszolgáltatási kötelezettség elmulasztására, hogyha valaki székhelyváltozását vezető tisztségviselőként nem jelenti be, akkor ugye se mondjuk esetleges szándéka van, akkor ugye bűncselekményt valósít meg, tehát mondom szerint ez sérti egyébként az ultima ratio elvét, hiszen én értem, hogy cégfantomizálás elkerülése a célja ennek a büntetőjogi tényállásnak, hogy gyakorlatilag a cégtörvény 89-90 szakaszban szabályozza azt, hogy megszüntetéshez vezet, ha a cég a székhelyén nem felelhető, az adórendi törvény meg azt mondja ki, hogy egy ilyen cégnek az adószámát törölni kell. Továbbá, ahogy már volt erről szó, ugye, hogyha valótlan tartalmú cégnyilvántartás értesül, mondjuk az ügyvezető, vagy a tulajdonosnak nem volt valós cégvásárlási vagy ügyvezetési szándéka, akkor ez intellektuális közokirat hamisítás, tehát elég jó, hízelítalmentes védelem van álláspontom szerint erre, nem szükséges ekkora felelősséget telepíteni szerintem, ki lehet vezetni ezt a tényállást. Másik ilyen óriási felelősség telepítés, ugye a költségvetési csaláshoz kapcsolódó felügyeleti vagy ellenőrzési jog megsértése, ahol maga a jogszabály ignorálása is kimondja, hogy ezzel szeretnék a vezetőket felelős magatartásra szorítani. Tehát egy tiszta mulasztásos bűncselekmény arról van szó, nem arra, hogy valaki a költségvetési csalásban bármiként közreműködik, hanem hogy a mulasztása révén ad lehetőséget arra, hogy valaki ezt a magatartást, ezt a költségvetési csalás elkövetését lehetővé teszi. Nagyon szigorú gyakorlat, és ismételten nagy kockázat, hogy a kúria nagyon szigorú gyakorlatot folytat, ugye a jogi tévedés kategóriájában, ami a társadalmi jogok veszélyességben való tévedés, amikor kimondja 2009-es döntésében, az, hogy egy büntetőjogi tankönyv sem alapozhatja meg az ilyen tévedésnek a megállapodását, hiszen ez csak a jogalkalmazó szervek döntése, illetve állásfoglalása alapozhatja meg. Az úgy indokol ebben, hogy több a jogirodalomban fel lehet található álláspont is van elképzelhető. Tényleg tévedés vonatkozásában nagyon fontos a könyvelős eset, hiszen itt azt mondja ki a kúria, szintén szigorú gyakorlatot folytatva, hogy a könyvelés a bevallások benyújtásáért akkor is fennáll a felelőssége az ügyvezetőnek, hogyha ebben könyvelőt bízott meg. Tehát maga a bevallásért fennáll a felelősség, és ugye van olyan döntés is, amikor tartalmi eltérések miatt állapítják meg a büntetői felelősségvállalást, mondjuk szerint ilyenkor sokszor csak oldatlanság terheli az ügyvezetőket, hiszen nem jól választotta meg mondjuk a könyvelő, de tartalmi kérdésekben egy könyves vagy egy vízvezeték szerelő nem biztos, hogy jól el tud tájékozódni, és ezért bíz meg valószínűleg könyvelőt. Egyébként még nagyon fontos a számlás, és akkor ugye ügyvédül beszélt, ami szintén egy ténybeli tévedéses eset lehet, tehát tudott-e arról a számla befogadója, hogy fiktív az a számla, amit befogadott. Ilyen nagyon eltérő hatóság és a bíróság gyakorlata, hogy az a hasonló körülmények és bizonyítékok alapján, mondjuk esetleg is szándékú költségvetési csalást állapít meg, vagy azt mondja ki, hogy tévedés volt, vagy egy eljárási megoldása azt mondja, hogy nem bizonyítható, tehát bizonyítottság hiányára felmenti a terhelhetet. Fontos mégis nagy vállalkozási kockázatja, hogy a vállalkozás a nyereségére való törekvés helyében, ugye számos büntetőjogi tényállásba beleütközhet a vállalkozó, amire nem is gondol. Például ilyen az egyik a síkosztás bűncselekménye, hogy a cég alapításakor a tulajdonos ugye törzstőkét mondjuk házi pénztárba befizeti, de másnap ebből a feleségének vagy önmagának cipőt vesz, vagy fúrót, vagy tévét, vagy bármilyen elköveti a síkosztás bűncselekményét, a jogi személyben
csak a hasonló utasikasztásos eset, amikor vállalkozási szerződés keretében valaki anyagra vesz át pénzt. De ilyenkor erre a vonalészre csak megbízás következik, tulajdonjogot nem szerez az átműsikasztás bűncselekményét elkövetett, hiszen idegen marad neki a vagyok tovább, ugye gyakori eset, amikor leasingbe vett gépjárművet, vagy leasingbe tesz közül, valaki további bérbe adja, vagy kölcsön adja, sehez ugye nincsen hozzájárulása a leasingbe adott. Itt nagyon fontos egyébként azt megjegyezni, hogy az elvárhatóság hiányára való tekintet, a személy jövedelem adóra elkövetett költségvetési csalást nem lehet ilyenkor megállapítani, hiszen senkit nem elvárható, hogy mondjuk elsik azt vagyunk a cégétől, és utána azt a személy jövedelem adójában jövő évben önvádra kötelezést tilalma, de baj. Nagyon sok minden elhangzott a hűtlenkezelésről, teljesen egyetértek azzal az ügyész úr álláspontjával, hogy a megengedett kockázatvállalás és ezeknek a klasszikus dogmatikája változik. Tehát ebben a kérdésben ezek a régi általános zsinórmértékek nem biztos, hogy már alkalmazhatók. Csalás, ugye, mint szintén elég gyakran előforduló gazdálkodással kapcsolatos, vagy ilyen gazdasági tevékenység körében felmerülő cselekmény, hogyha például valaki a társaság pénzét alkalmazottként vagy ügyvezetőként fiktív számot a színlet gazdasági eseménye vonja ki. Ilyenkor ugye az új VTK alapján egy gazdasági csalást kellene megállapítani, de gyakorlatilag a büntető jogtudomány azt mondja, hogy egyébként is hézadmentes volt a védelem a csalás és a hűtlenkezelés egyéb bűncselekmények által, tehát gyakorlatilag a gazdasági csalás megállapításának a jó gyakorlat alapján nem nagyon van helyen író, mondta, hogy már ilyen ítéletet látott, hát várom. Ezen kívül csalás az is, hogyha valaki a visszafizetés szándéka nélkül vesz fel könycsönt, ugye erre abból szoktak következtetni a hatóságok és a bíróság, hogyha egyetlen egy részletet sem fizet vissza. Vagy mondjuk fizetésképtelen helyzetben bíz meg egy vállalkozó, ez is csalásnak minősülhet. Nagyon fontos még az orgazdasági cselekménye, hiszen az orgazdasági cselekményét vagyoni haszonszerzés motiválja, és hát a vállalkozási tevékenységét is ilyen vagyoni haszonszerzés motiválja. Tehát ha valaki ilyen meghatározó cselekményből származó dolgot megszerez, ugye erre közreműködik az elidegenítésében, akkor ugye megvalósítja ezt a bűncselekményt. Így nagyon fontos a vállalkozónak az, hogy a beszerzett eszközök tekintetében ugye körültekintést tanúsítson, ugye ő szoktak a tudatállapotra tényleg következtetni, hogy alacsony az ár, ugye a beszerzés körülményei azok olyanok. Tehát vállalkozás helyében éjszaka nagyon alacsony parkolóba venni, hát az elképzelhető, hogy egy ilyen megállapításhoz fog vezetni. Nagyon fontos még a pénzmosás bűncselekménye, hiszen itt is a fogalmisíkok nagyon eltérnek egymástól. Ugye kriminológiai értelemben és közöbb értelemben is a szűrős pénz aktív magatartással történő leplezése, tehát ugye a mosási magatartás az, ami ugye jogellenesnek, pontosabban hát nem jogellenesnek, hanem elítélendőnek, morálisan elítélendőnek tartalma. Ezzel szemben ugye a büntetőjog nagyon kiterjesztően értelmezi ezt a bűncselekményt, mert ugye egy nevesítetten büntetendő cselekményt csinál belőle a saját pénzmosás tekintetében, hiszen a saját bűncselekményből származó dologra. Ugye a gazdasági tevékenysége során felhasználják, vagy pénzügyi tevékenysége végezve, az megvalósítja ezt a bűncselekményt. Ami azt jelenti, hogy ha valaki mondjuk elszél a csalást, tehát nem hallja be mondjuk eltitkolt bevételemet, és utána azt a cégének tagi költségét kölcsönadja, akkor még a pénzmosásért is felelni fog, de elég, ha csak egyébként elutalja valakinek ezt a pénzt. Vannak egyébként a jogtudományban olyan álláspontok, ami szerint ennek büntetlen utolcselekménynek kellene lennie. Másik ilyen széles körű kriminalizálás az pedig ugye a statikus pénzmosás. Tehát ugye aki a más által, itt ugye a más által elkövetett bűncselekményből származó dolgot magának megszerzi. Hát kvázi azon kívül, aki a büntetendő cselekményből származó dolgot látja, hogy ilyenről van, minden ilyen magatartás büntetendő. Tehát aki ilyen dolgot látsz ajándékba kap, vagy szépen érzi, vagy a ügyvédi munkadé is ugye bűncselekményből származik, vagy ügyvédületében van kezelve, az megvalósítja a bűncselekményt. És hát most a legérdekesebb rész szerintem a gondatlan adatot ennek, ugye gondatlan is el lehet követni az aktív pénzmosást, hogyha valaki gondatlansággal nem tud arról, hogy bűncselekmény más által elkövetett bűncselekményből származik a dolog, tehát mondjuk kap egy kölcsönt, mondjuk egy baráttól a cégbe beviszi, vagy akár csak elutalásra kerül részére, akkor elköveti ezt a bűncselekményt. Érdekes. A gazdálkodás rendjét sértő bűncselekmények közül egyetlen egy példával jönnék elő egy bűncselekmény, a számviterrényének megsértés. Ez azért nagyon fontos, mert jellemzően ez egy leplező magatartás. Más bűncselekmény költségvetési csalást, vagy csődbűncselekményt lepleznek ezzel. Ugye egy
kötött viszonylat, illetve megsértés, a környezetési beszámoló készítési kötelezettség megszegése és ez a törvényben előírta eredménybe állása az, ami büntetendő. Itt dekriminalizálásra kerültek ugye a kisebb hibák és a gondatlan alakzat. De hát mondjuk megvalósítja a bűncselekményt, aki abszolút nem ad számát a tevékenységében, nem egyszer-egyszer már mondjuk általánosságban, és hogyha valaki például jelentős mennyiségű fiktív számát fogad be, vagy az egész könyvelési anyagát eltünteti mondjuk is a felszámolónak, nem adja be, ugye ez a könyvelést elvonták, elállított kutya elrágta esetben. És hát ugye itt van, hogy milyen bűncselekmények azok, amiknek általában ez a leplezését szoktak szolgálni, ugye a pénztár hiánya, abból ered, hogy abból vannak kifizetve ugye a munkavállalók, hát ugye akkor nincs meg ugye a könyvelés, vagy a fiktív számba kiállított leplezése, nagysérű bűncselekmény, ugye eltitkolt vagyontárgyak. Itt nagyon fontos eljárási kérdés, hogy senki nem kötelezhető arra, ugye, hogy könyvelési anyagot átadjanak, hát házkutatásra szokták ugye megmondani a hatóságot, de ha ez nem vezet eredményre, akkor elképzelhető, hogy kiírják, sőt, hát gyakorlat, hogy kiírják a igazgatási eljárásba, vagy a igazgatási eljárásba, megkérik a könyvelési anyagot, azt mondják, hogy itt. Tehát egy ilyen alternatív módszerként van az adóigazgatási eljárás használva, hogy akkor így is be lehet szerezni, egyébként nyilván ott még nyilatkozatokat is be lehet szerezni. Hát ez szerintem fölmeríti a tisztességesség kérdését, hogy vagy van az eljárási garanciák nem érvényesülnek olyan szinten, mint a büntetőjogban, hogy az adóigazgatási eljárásban ott be lehet szerezni ilyen alternatív megoldásként egyébként mondjuk bizonyítékokat. És utolsó tényállásunk, ugye talán szerintem a leggyakoribb a vállalkozás során, hogy a költségvetési csalás 2012-ben egységes szerkezetbe kerül, tehát minden költségvetést, akár kiadási, akár bevételi vonalon sértő cselekmény ugye egy tényállásban lett üldözendő. Itt ugye például, aki mondjuk bevételét eltitkolja, vagy fiktív számlák lefogadásával az adóját csökkenti, vagy visszaigényléssel, vagy a korábbi csalásos eset ugye visszaigényel adót, vagy akik olyan munkavállalókat kevesebb, vagy abszolút nem jelenti be, illetve hogyha valamilyen stróban munkaerő kölcsönző céghez jelenti be ezeket. Itt kiemelendő és szerintem nagyon jó összefüggő, hogy a fiatal gazdag pályázatok, hogy az EU-s és állami pénzeknek a céltól eltérő felhasználása is büntetendő. Itt a fővárosi ítélő táblán szerintem egy nagyon fontos döntése, hogy ilyenkor nem mentesít a felelősségre vonása, ahol a célok általában vagy lényegüket tekintve esetleg részben megvalósultak. Tehát itt pontosan a pályázatból előírt célra kell felhasználni ezeket a pénzeket. Az új tényállás kapcsán az korábbi konferencia témája volt, igazából két dolgot szeretnék elmondani. Egyrészt az üzletszerűség, mint minősítő körülmény, és mint a korlátlan együttésből kizáró körülmény. Hát álláspontom szerint itt a jogalkotó kettő dologra nem figyel. Egyrészt az, hogy egy tipikus magatartást minősítő körülményét itt elkeretem előbb, hiszen maga az adózás is egy folyamatos tevékenység, amiatt, hogy a vállalkozás is egy folyamatos tevékenység. Így az adócsalás is jellemzően, hogy az adó csökkentésével elkövetésre kerül, az folyamatosan történik, tehát szinte minden elkövetés ügyletszerűen van a tekintetben. Ennek a következménye, hogy egy ilyen magasabb büntetési tétel keretben, vagy a korlátlan enyhítésből kikerül. Tehát valószínűleg a korlátlan enyhítésnek az volt a jogalkotói célja, hogy a költségvetést reparálja. Hát az ugye így nem fog összejönni, mert senki nem fogja kifizetni ezt a pénzt, hogy ennek a... És még itt is meg lenne a lehetőség a jogalkalmazónak, hogy a speciális minimum leszállásával a büntetés céljait elérő ítéletet hozzon. Egyébként a rendeliségek kapcsán, ugye el kell mondani, hogy itt büntető jogtudomány mostani állása szerint, hogy vagy törvényi, vagy természetes egység, de mindenképpen egy egység jön létre. Hanem azt kockáztatja, hogy a jogalkotó, hogy az egyes részcselekmények önállóan épülnek el. Hiszen nem folytatólagosság, nem az utolsó, minden részcselekmény önállóan épül el, tehát egyes cselekmények azok elképzelhető, büntetlenül maradnak. Ami nagyon fontos, hogy se a műszervezet, se a műszövetség, se az üzletszerűség megállapításának álláspontom szerint innentől nincs erre. Mert egy bűncselekmény jön létre, mert ez egy egység. Se mind a hátra fogadunk, az szükséges az, hogy bűncselekmények. Mindegyiknél több bűncselekményt követel az elkövető, és mivel egységezek, ezek a minősítő körülmények. Tehát lehet, hogy jól lett volna büntetendő cselekményeket használni, mert nyelvtani értelmezés szabályai szerint ez így nem lehetséges tovább. Összegezve ugye a nyereségre törekvő vállalkozó, ugye a piacon maradás, illetve a nyereség reménye, mert bevételt kíván növelni, illetve kiadásokat kíván csökkenteni, de ezzel szemben ugye a jogalkotó az egyre nagyobb felelősséget szeretne telepíteni, amiben a jogalkotás is van, tehát egy nagyon széles gondossági kötelem, egy óvatos
tudatossági kötelem az, ami kell, hogy jellemezze az ő magatartását. És itt ugye összevetve a szakszerű körültekintésnek ki kell terjednie a vállalkozó szállítója, hiszen ugye a rossz számlát fogad be, akkor a rossz számlát ugye fogad be, akkor a költségvetési csalás követte a rossz terméket vásároladási célba. A rossz minőségű termékforgalomhoz a találnak bűncselekmények valósulhat meg, hogyha pedig bűncselekményből származó terméket vásárol, akkor ott esetleg boldogatosság vagy bénonság bűncselekménye valósul meg a működése tekintetében. Ugye a céges saját célra használt sikasztásán adja vissza a kölcsönt, ugye megvalósulhat adott esetben a csalás. Ha az észszerűtlen gazdálkodás szabályait szegi meg, akkor ugye hitelkezelés, hogyha a könyveit szabálytalanul vezeti, akkor számít el ennyinek, hogyha hitelezői érdekek család megsértése valósul meg, akkor pedig ugye csődbűncselekmény merül az értékesítése során, pedig bevétel eltitkolás, szintén költségvetési csalás, vagy például egy megtévesztő értékesítő gyakorlat, vagy magatartásán fogyasztó érdekek, fogyasztó megtévesztése vagy csalást valósítani. Köszönöm szépen a figyelmet!